Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can't be exposed. Ó, Páter Noszter, az apád Suszter, az anyád Varga, te meg egy marha. Rendítse. Allahu Akbar! Úgyhogy gyerekek, ez volt a nyári flash. 3, szökik a málna. Sziasztok, szeretlek titeket. BAM! Bitch down, bitch down, bitch down, bitch down, ooh, bitch down, bitch down. Blah blah blah. I don't say blah blah blah. Mi fajta kutya ez? Ez egy teknős. Ez egy macska kalapban? Nem. Ez egy teknős páncélban. Igen. Change your shirt. Bruh, first of all, I look good in this shirt. And second of all, I look good in this shirt. And third of all, I look good in this shirt. So tell me I don't look good in this and you gotta clear your throat. Pause! Hold up! Gang, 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 gang. Hold up! Hold up! Sweat! Drop the bass. Okay. Fuck you! Fusch, niemals! Fusch! Hallo, mein Name ist Luca. Nein, hier ist Patrick. Nein, hier ist Luca. Oh nein, hier ist Patrick. Hey, Digga, hier ist Luca. Nein, hier ist Patrick. Hello from the other side. Helyesen Leviosa, nem pedig Leviosa. Hey, hey, you there, you there, hey, there, there. Oh. Okay. I see you over there. One time I want you don't come here. Sit. You there? What? Hey, what? There, there. Hey, hey, you there? You there? Hey, there, there. Oh. Hey, you there? Okay. I see you over. Tényleg csak azért iszom, mert nagyon megszomjaztam. A vizet nem bírom. Annyira klóros. Egészségedre. Készen állok, mester! Hadd menjek be! Tudom, hogy nagy a nyomás, de az egész csak pszichológia. Az embernek pozitívan kell gondolkodnia. Leszállt egy angyal is így szól. Tavezbaktalo csipkemo. Nincs magánnál WC papír? Mi ez a szarszag, bakker? Hát beszartam biztosul! Hát szétcsapom a fejedet! Qual é a senha do Wi-Fi? Eu juro, eu não aguento mais. Run. Say something, I'm giving up on. Itt maradhatok? Mi? Itt maradhatok? Léci. Na! Tényleg? Nem. Run. Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Valaki ide szart a szekrénybe. Jó napot, tudna nekem segíteni? Egy alma, ugye alma. Fújjai falu.